Hát kedves nézőink, eljött az ideje egy újabb fergeteges videónak. Legyen a címe, Sikló Kama tovább lépett. Az ott egy véregér, nem igazából nem véregér, csak világít a szeme, mert világítok a kamerába, mert így este 8 óra tájékban már elég sötét van. Na de, mert is kapta a videó, ja, bocsi, csak még van egy kis magyarul a számba, úgyhogy majd mindjárt lenyelem. Tehát miért is kapta a videó ezt a címet? Egyetlen oka van, ilyet még nem evett. Mármint a sikló, nem a videó. Hülyeséget azért ne beszéljünk. Megpróbálok nem túl közel menni. Aztán nagyon világít. Messzebbről is jó lesz, hát jó videót csinál ez a telefon. Csak a hangja egy kicsit gagyi. Ójaj, jobb lesz, ha belehúz, mert alig van helyem a videónak. Na, mász ma oda elébe, ne nézz itt, nem itt fogsz lakni, ne nézz körül. Ez csak az utazásod egy pontja. Hidd el, hogyha innen eltávozol, egy sokkal jobb helyre fogsz kerülni. Na, hülyeséget ne beszéljünk tényleg. Hoppá, mikor így Sikló Kama belendül. Lehet, hogy most azért nem reagál rá, mert hát én is itt világítok. Ezt tudnivaló, hogy az albino élőlények nem igazán szeretik a fényt. Most jöttem rá igazából, hogy az egérnek is piros a szeme. Akkor ez azt jelenti, hogy az egér is albino, meg a sikló is albino. Ez itt albinoception. Főleg mikor majd egyik lesz benne a másikba. Szó szerint értve. Na de tényleg nekem fogy a hely a telefonon. Az egér meg csak húzza az időt. Most valaki nem tudná követni, ott jár a zöld növény mögött a bal oldalon, a másik jobb. Sikló az most vonul át, látja az egeret, hoppá! Azért ilyen aktív dologgal nem volt még dolga. De nem is evett egy hete, úgyhogy eléggé ki lehet éhezve. Útközben még le is vedlett. Megpróbálom követni az egér útján. Hát, ha ide bemászik az itató mögé. Nem, mégse. Talán erről. Lehet, hogy szomjas. Vagy lehet, hogy nem. Hoppá, nem kéne belesni a vízbe. Jaj, neki látott tenni. Na, a sikló is megindult, az én kezem elkezdett remegni. Azt mondta nekem az állatkereskedésbe az alak, hogy a nagyobbik egeret adjam oda neki. Mert ugye 2 vettem, biztosan biztos, az egyiket megenni, akkor legyen egy másik is, amit szintén megehet. Jó, ez ilyen szarpoén volt. De az a lényeg, hogy 2 vettem, és mondta az alak, hogy a nagyobbikat adjam oda neki. Persze, hogy a kisebbet adtam oda neki. Viszont lehet lámpaláz miatt, vagy valami, de összenéztem őket. A másik az most eszeveszetten próbált kijutni a dobozából, remélem nem sikerül neki.
Szar lesz itt keresgélni. Főleg a szomszéd találja meg. Na, de most már Sikló is rámozdult, rájött, hogy itt kajaidő van. Eljött az albinoception ideje. Lássuk, mi sül ki a dologból. Ilyen egeret még nem evett, tehát ilyen aktív kifejlett egeret. Kicsit félek is tőle, mert ez már bizony tud harapni. Mász már letesüket onnan. Úgy, menj egy kicsit balra. És valakinél valami egértávirányító? Az most segíthetne. Nem arra. Új, de ennek egérpotty lesz a vége. Potty! És egérpotty lett a vége. És megfogta. Azt a 7 szentségit, hogy elkapta. Láttátok? Na, nem akarok káromkodni. De ez csodás volt. És akkor most mondjátok, hogy nyúkáljak be a Siklóhoz. Hát hülye az, aki ilyet mondta. Hát mindenkitől előre elnézést kérek, hogy üvegen át történik a felvétel. De most nem lenne poén, ha egy egér kint rohangálna a szobába, a Sikló meg utána kergetni. Én meg a Siklót kergetném, hogyha netán megfogta az egeret, akkor mindkettőket megfogjam. Elméletileg még úgy 2 percre van időm vételezni, kamerázni, és nem tudom eltalálni a szöget. Várjátok, hogy közelebb jövök egy kicsit, akkor ugyan átlátja az üveget. Na, látható, ott az egér. Kicsi szőrös, valamelyik része ott úgy kilátszik. Melyik része, fene se tudja, de szerintem az ott a segge. Én látom a farkát, amit ti nem láttok. Na, ott a farka. Odalapul, kicsit koszos, nem is koszos, hanem most, hogy a Sikló belekapott az izébe, ez itatóba az egérre, vizes lett, most folytja meg igazából. Ki nem tudná, hogy történik a Sikló táplálkozási folyamat, vagyis a kígyófajták táplálkozási folyamata, a mérges kígyókat leszámítva, pontosítsak. A siklók és az óriás kígyók azok megfojtják az áldozatukat. Visszatértünk. Az történt, hogy megtelt a tárhely. Én csak annyit láttam, hopp, kialudtak a fények, és semmi. Azóta annyit fejlődött a dolog, hogy a Sikló úgy tűnik, hogy megfojtotta az egeret. És most próbálja benyelni. Nagyon jó lenne ezt minőségesebben kamera végre venni, de hogy ez hogy sikerülhet? Sehogy. Az az én tippem, hogy sehogy. Úgyhogy élvezzük azt, amink van. Megpróbálok egy jó szöget találni. Így itt a vízcseppek közepette. És kb. Így innen látszik, ahogy nyeli be az egérkomát. Na, az előző részben, legyen most előző rész, ha bár majd megpróbálom 2 videót összevágni. A lényege az, hogy ugye azt magyaráztam, hú basszus, elfelejtettem, mit akartam mondani. Ja igen, az egérnek ez csak egy, ugye, az élete során ez csak egy pont. Volt valahol, itt is volt egy kicsit, és most egy másik útjára indult. A lelke az megint egy másik útra indult, teste meg megpróbál egy albinoception-t végbehez vinni. Ugye volt az a híres film, az Inception, ami arról szólt, hogy álmot lehet az álomban, és abban is egy álmot, meg ilyen álmos sokaságát létrehozni.
Na most azt csinálom, hogy egy albinó kerül bele egy másik albinóba. És akkor ebből lesz az albinoception, így a gyengébbek kedvéért elmagyaráztam, hogy ez a poén mit rejt magába. Ne csak én nevessek rajta, hanem esetleg más is tudja. Másik egérkoma pedig elég intenzíven próbál kijutni abból a dobozból, lehet, hogy már akcióba kell lépnem, itt ha rándul egy nagyot a kamera, de megpróbálom hagyni. Elvileg nem tud kijutni a dobozból, de ha majd kijut, akkor így megpróbálkozom ide juttatni át a teráriumba. Az legyen a kijutásának az egyetlen módja. És basszus, teljesen igaza volt az állatkereskedésben a kedves kopasz köpcös emberkének, hogy lazán megbirkózik vele. Nem gondoltam volna. De csak falja, és csak falja. De jó. De jó lett a kép. Ilyen éles képet se láttam már 1000 éve. Itt minden mozdulata látszik a falásnak. Jobb lenne, hogy így középre tájolnám be. Hogy ugrál az egér, beszarok. Nem, ez a másik. Na és most nyeli. Mindjárt meg lehet látni, hogy megindul felénk az egér. Így, hogy nyeli befelé, és a testében halad. Kicsit majd eltávolodok, hogy látszon az egér útvonala. De van egy olyan gyanú, hogy a siklónak már töke ki van ebből a kamerázgatásból. Hogy lenne már a töke ki? Most jut eszembe, hogy miket beszélek. Lány. Na hát akkor induljunk el. Nem erre akarna jönni. Mondjuk ebbe a kularakaton én sem mennék át, de te hagytad ott, haver. Ez én takarítom. Fúj, hogy olyan büdös? Atya, úristen. Amúgy tényleg rohadt büdös. Azt ingyen takarító személyzete van neki. Ne takarító nézzem már le magamat, mert hát mégse. Nem rajong érte, hogy én itt kamerázom, ezért megpróbál inkább másik úton eltávozni még egy ideig, ne legyen szándékába. Most a feje megint visszatért ide a lukba. Hát beszarok. Most megint elhúzta. Keresi a következő finom falatot. Megvárom azért, hogy kicsit bepihenjen azzal a falattal. És most megpróbálom úgy megcsinálni a videót, látszon az egér, amit beteszek hozzá. Az meg kb. Úgy fog megtörténni, most menekül a sikló, szökik a sikló, már egész nem itt jár a másik oldalon. Keresi a kaját, háta van neki még. Hogy ilyenkor lesz egyfajta, de mondjuk hatalmas is. Na, lépjünk tovább. Van itt egy ilyen, ezt így ide kell tenni, ez ilyen csodás zár. Ezzel ki tudom nyitni a terárium ajtaját. Sikla az most összetekeredett. Általában, ha ezt a hangot hallja, akkor azért nem rajong. Amikor ezt így kinyitom, akkor beáll támadóba. Ezek ilyen megszokott dolgok már. Megtanultam vele élni. Na,
Egérkoma, itt lapul a dobozba. Ezt most így kinyitom. Netán valaki siklót szeretne majd tartani, akkor itt a nagy lehetőség, megtanulja, hogy miérteket és a hogyanokat. Na, egérkoma megvan. Egérkoma bent van. Terrárium bezár. Bocsánat a elvesztett képkockákért, amiket nem láttatok. Térjünk vissza. Egérkoma virít, de hát sötét van. És már alig látszik valami, ha nem világítok. Így meg túl látszik minden. Na de tényleg egy kicsit komolyabb. Egér itt. Sikló ott. Bújik. Meg innen is látszik egy kicsit. Na de. Ugye szerencse, hogy és volt az előző elég béna poén, hogy szerencsére 2 egeret vettál, mert az egyiket megeszi, akkor marad még egy. Most tartunk ott, az egyiket megette. És most van még egy. Na de megpróbálom beállni ilyen mozdulatlanba. Hogy azért a kamera se remegjen annyit, vagy kép, vagy mi ez. Elvileg még a képstabilizátor is létezik ezen a telefonon. Azt meg nem szeretem, mert az olyan homályos, meg a bedrogozott kinézetű videókat készít úgy. Hű, ebből mi lesz? Oda nem menj, barátom. Én veled vagyok, de most már Sikló tudja, hogy te is vagy. És ő már pedig éhes. Te meg pont a tűzfészekben pihensz. Ez mellé ment. De jó! Valószínűleg rosszul kaptál az egeret, igen, is ki van neki a szája, meg a foga. Ott látszik, hogy ki van a feje. Na és akkor most jön az a korábban említett folytó folyamat. Addig szorítja, míg van benne levegő. És akkor az egér kifúj magából egy kis levegőt. Igazából nem kiszorítja belőle a levegőt az áldozatból, hanem amikor az áldozat kifúj magából egy kis levegőt, akkor ő rászorít, és nem bír többet bevenni. Megint kifúj magából egy kicsit, megint rászorít, és igazából nem kipréseli, hanem nem engedi levegőt venni az áldozata. Lehet, hogy most hülyeséget beszélek. Ha valaki utána olvasott, vagy tájékozottabb, akkor szóljon, majd kijavítom a videószövegét. De én így tudom. És akkor most van az, hogy Sikló szorít, egér fullad, picike szívecske még dobog, aztán picike szívecske már nem dobog, és akkor Sikló eszik. Kb. Ez a folyamat. Meg van az a szerencsétlenebbik folyamat, mikor a picike szívecskéhez tartozik 2 picike rágófogacska, ami beleharap a Sikló bőrébe. És olyankor Sikló vérzik. Szerencsére nem ez történt. Vagyis bízom benne, hogy nem ez történt. És most szorítja.
Na most azért van időm a videózásra, töröltem pár ezt-azt a telefonról. Nagyjából van még egy 15 percnyi videóra helyem, aztán megint törlök ezt-azt, ez így működik. De elvileg 15 perc alatt most már ez az egér is így eltűnik, jobb útra tér. A biokörforgás részévé válik. Így messzebbről, és megmutatom a teráriót, mert ugye most itt nem történik semmi extra, és erre a részre még nem tértem ki. Vannak ilyen szép kövek, amik arra szolgálnak, hogy amikor vedlik, akkor beledörgölőzik, megakad a bőr, és simán ki tud bújni belőle. Vagyis könnyedén. Ezek a kövek még arra is jók, hogy szintén megakadjon benne a bőr, amikor vedlés után megpróbálom kivenni, és ilyen maradjon a vége. Igen, ez az a nem túl szerencsés helyzet, mikor a sikló végre úgy bújt ki a bőréből, szép nagy bőréből, hogy egybe maradt, erre én szmotán elszakítom. És akkor most kiutáljon kit. Na de terárium bemutatásánál tartunk, ugye ott, ahol az előbb a sikló megbújt, az szokott lenni az ő bújóhelye. Van, amikor ott az itató mögött bújik el, meg ez az itató. Ha már így kitértünk rá, bemutatom. Sziasztok! Ő itató. Itató, ő sziasztok! Ebbe van a vize. Hát, itató az egy enyhe túlzás, mert az itatójából az ember nem, vagy hát az itatójában az ember nem fürdik, az embernek itatója sincs, hanem pohara. Na de, nem szaporítom a szót, vagy csak később szaporítom a szót, mert akció van. Tehát elvileg picike szívecske már nem dobog. Na ugye ez az itató, ez fürdőző is. Arra jó, hogy a sikló az itt így tud benne fürdeni, főként vedlés előtt szeret fürdeni, vagy fürödni, vagy ki hogy szereti ezt a szó és mondat használatot. Most észrevett minket. Remélem túlzottan nem zavarjuk ezzel a fényáradattal. Igen, az ott a farka. Az meg ott egy halott egér. Amikor ez ilyen hatalmas nagyon világít, akkor valószínűleg őket zavarja, mert az albino egyedek szeme, meg bőre, meg semmilyen nem tartalmaz annyi színpigmentet, és így azt mondják, hogy a fény is jobban zavarja őket. Így most próbál elbújni, vagy nem tudom mihez próbál. Na de lényeg, hogy egérkoma már ketté vált, csak a teste maradt itt köztünk. Nem értem, hogy mit bujkál, lehet megpróbál elbújni. Na, öreg, ne húzzuk egymás idejét. Fogad fel szépen, én boldog vagyok. Boldog az a rengeteg sok néző, aki ezt a videót megnézi. Én békén hagylak, te nyugodtan emésztesz. Ha, megbeszéltük? Dehogy beszéltük. És megy el valahova a fenébe. Aj, most ez miért jó te neked? Hát akkor térjünk vissza az itatóhoz. Ugye ott tartottam, hogy vedlés előtt ide bújjuk be, áztassa a pici bőröcskéit.
egy itató kb. Akkora kell, hogy legyen, hogy ez a csúszómászó barátunk teste teljes egészében beleférje. Az a kis kütyű óra ott bent, az egy, mindjárt megmondom micsoda, hőmérő. Igen, hőmérő. Ez a fémlemezecske itt az előbb, amivel volt szerencsétek megismerkedni. Ez a teráriumzár. Ez csinálja azt, hogy a két üveg közé mindegy, zár, amit mágnessel lehet nyitni. Na most kaptál az egeret, és próbálja benyelni. Persze, hogy a fényért nem rajong, ezért elhúzza előlünk. Nem akarja, hogy foglalkozzunk az ő evésével. Már amat jár a feje. És megpróbálja benyelni. Igen, ez pont az az idétlen hely, ahol semmit nem látunk. Hát most kicsit kibaszott velünk. Jaj, nem szabad ilyen csúnyán beszélni. Kitolt velünk. Mégiscsak egy videó. Most akkor korhatárt kell rátennem, mert így beszéltem valószínűleg. 18-as karikát neki. Ó, de szeretlek, édes siklóm. Most komolyan ezt csinálod? Végignézhetjük az egérnek a lábát, ahogy eltűnik. Talán erről látszik. Megint ugyanott vagyunk, hogy megpróbálunk betörni az ő felség területére, és valami hasznosat kihozni. De itt van az, hogy most hátulról nézzük az övést. Semmi nem látszik belőle. Ha titeket ez megnyugtat, én se látok többet. Hó, lehet lefogtam a mikrofont. Na, tehát én se látok többet. De hát én láthatok még sok ilyet. Ezért próbálom a legjobb szöget most elérni, behozni. Hát így, hoppá, kicsit elcsúsztuk. Na, mondom, hát így. Eszinyelni falja, de azon túl ami semmit nem látunk. Kb. Most gyömöszölte be. Már csak a farka van hátra. Meg a két kicsi lába. Várjál, ott. Aj, te fotogén egyéniség. És már itt se van.
Semmi nem látszik. Továbbra sem. Ez a videó már 20 percnél tart. Hopp, ott egy fej. Siklik a sikló. Aha. Ott még egy fej. Nem még egy, ugyanaz a fej, csak egy másik helyen. Két egérkoma befalva. Hát ez csodás. Lassan tenyészhetem itt az egereket, vagy tarthatom, vagy mit csinálhatok, majd állandóan ennél. Igazából most már csak ilyen tájképet mutatok. Bár lehet, hogy valakinek érdekes, hogy a sikló épp keresi az új egeret. Most kutat mindenhol. Nyelv az leállíthatatlanul pörög. A teste java az nem is látszik. Pedig szép nagy. Már másfélszer akkora, mint a terárium. Ha! Most ez így a videóról ugyan nem jön vissza. Na de a terárium olyan 45-50 centi széles, így a sikló akkor megvan. Másfélszer 45-50 centi, az annyit jelent, hogy 45 meg 45-nek a fele, az 45 meg 22,5, az annyit jelent, hogy 67,5 centitől terjedhet a sikló, kb. 75 centig. Ja, ez most egy ilyen hülye matekozás volt. A kamerát is közben elmozgattam, mert hát nem mindig ezen a, hogy is mondják, nem mindig lencsén keresztül nézem a világot, hanem, hoppá, most megijesztettem, hanem néha nézem én is, hogy szép szabad szemmel láthassam, és ilyenkor a kezem másfelé mozdul, mint szokott, vagy kellene, vagy lenne jó, hogy bújócskáztunk. Ott a sikló, hol a sikló? Na, itt a sikló. Nem szereti a fényt. Na mindegy, nem akarom vacsora után zaklatni. Igazából már nincs is mit mutogatnom. Videó lényege véget ért. Még egyszer itt távolról a terárium. Megint elbambultam. Aztán legyen ez a végszó. Következő videó is majd jön egyszer. Pár mindenkitől. Ennyi volt a móka már.